Sziasztok! Ma vegán frankfurti levest fogunk készíteni, tejföl és virsli nélkül. Igaz, hogy ez a két elem az, ami az eredeti frankfurti levesben meghatározó szerepet játszik, de ma megmutatom, hogy hogyan tudjuk úgy elkészíteni, hogy kísértetiesen emlékeztessen az eredeti levesre, anélkül, hogy lenne benne virsli. Ettől függetlenül, ha szereted a bolti vegán virslit és meg tudod enni, akkor a végén akár tehetsz hozzá felkarikázva, de mi ezt nagyon nem szeretjük, és azért megpróbáltam ezt a levest úgy kialakítani és úgy megfűszerezni, hogy virsli nélkül is nagyon finom legyen, érdemes kipróbálni. Ez a leves egy teljesen tradicionális magyar leves, hagyományos magyar rántással fogjuk elindítani a folyamatot, 2 evőkanál olajra ráreszelünk 4-5 gereszt fokhagymát, és hozzáadunk 2 teáskanál sót, ugye a só majd azért fog kelleni, hogy ne égjen oda könnyen a fokhagyma, az olaj pedig abban segít, hogy az illó olajok szépen kioldódjanak a fokhagymából, de ezt nem csináljuk sokáig, mert oda éghet, és akkor keserű lesz a levesünk. Már oda készítettünk körülbelül egy fél liter vizet, és már adjuk is hozzá a 2 evőkanál lisztet és a jó evőkanálnyi piros paprikát. Alaposan elkeverjük, teljesen simára, csomómentesre is, mint mondtam, nem kevergetjük sokáig, hogy meg ne égjen, hanem azonnal felöntjük a hideg vízzel. A víz segít abban, hogy teljesen szép, sima és egy nagyon finom alaplevünk keletkezzen, amivel tudjuk majd folytatni a leves készítését. Fogunk beletenni krumplit és kelkáposztát, ugye természetesen ebben az alaprecept is ugyanígy működik. 3-4 szem krumplit meghámozunk, alaposan megmosunk és felkockázunk, és ezt hozzáadjuk az alapléhez, és a kelkáposzta pedig egy jó nagy fej kelkáposztának a fele, vagy pedig egy kisebb fej kelkáposzta. Nem kell megijedni, hogy ez soknak tűnik, mert ugye össze fog esni majd a levesben, és akkor finom, hogyha jó sok kelkáposzta van benne, ez adja meg a levesünk lelkét. Dr. Greger sokszor mondja, hogy keresztes virágúakat kell ennünk, ugye az egészségünk szempontjából ez egy nagyon fontos zöldség, és nagyon finom is, úgyhogy érdemes beépíteni az étrendünkbe. Most már csak annyi dolgunk van, hogy annyi vizet adjunk hozzá, hogy nagyjából ellepje, tehát tudjon majd főlni, hiszen majd ugye meg kell főznünk, a krumplinak meg kell majd puhulnia, ezért jó alaposan nyakon öntjük még egy kis vízzel, és mehetnek hozzá a fűszerek. Füstölt piros paprikát adunk hozzá, hogyha nincsen füstölt piros paprikád, akkor füstaromát is használhatsz. A lényeg az, hogy ugye mivel nincsen benne virsli, ezért a füstös ízt egy kicsit imitáljuk benne, és adunk hozzá őrölt borsot. Természetesen vegetált is teszünk hozzá, ez a ízén egy kicsit fog emelni, natur szárított zöldségmixet szoktam használni, és élesztő kivonatot adunk hozzá, ez fog a húsos íz imitálásáról gondoskodni, és fekete sót, kala namakot, ami pedig egy kis titkos fegyverünk ahhoz, hogy még finomabb legyen a levesünk. Miután ezzel meg vagyunk, és felforrt 15 percig kis lángon főzzük, hogy a krumpli megpuhuljon. Akkor van készen a levesünk, hogyha a krumpli megpuhult, ezt leellenőrizzük, kiveszünk egy darabot, és hogyha puha, akkor mehetünk tovább. Innentől 2 lehetőségünk van, az egyik az, hogy tejjel készítjük, ugye általában a legtöbb háztartásban nincsen házi vegán tejföl, ezért most a zapteljes változatot mutatom, egy fél liter zaptejet adunk hozzá, és mivel alapvetően ez egy savanykás ízvilágú leves a tejföl miatt, ezért mindenképpen adnunk kell hozzá egy savanyú ízt, ami friss citromlé, és ebből 2 jó nagy kanállal szoktam hozzátenni, nem kell félni tőle, nyugodtan hozzá lehet 2 nagy kanállal adni, nagyon finom lesz és friss ízű lesz tőle a levesünk, illetve használhatunk hozzá házi vegán tejfölt is. Megkóstoljuk, hogy finom legyen az íze is, kiegyensúlyozottak legyenek az ízei, és már tálalhatjuk is. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel máskor is. Sziasztok!